cukrom. Kérjük szépen az első zenét, az üvegen keresztül nem hallatszottunk, elnézést kérünk, a Szibi már itt tűkön ül. A Horváth Anikó és Szibi és már is szól a zenéjét. Jó, biztos szól mindjárt. Tehát freestyle, 5 korong, másfél perc, és mindenféle ügyes trükk, amit csak a gazdi meg tud álmodni, és a kutya szívesen játszol el. Tessék! Igen, Egy-egy ilyen trükk ugrás között, de van itt egy ilyen távolsági dobás, egyszerűen praktikusokból, amíg a gazdi összeszedi a széthullott korongokat, addig egy ilyen hosszabb dobást is be tud iktatni, és egy picike hangot kérhetünk a zenére, hát egy kicsit fölfele, de nem hallani így lent, csak engem. Az nagyon édes, és az nagyon A verseny során egyébként négy bíró értékeli a kutya és a gazda munkáját, hasonló módon, mint ahogy a gyújtócsajában, vagy ahogy a kutyás sportban a boxerszintnél. Az eleganciát, a trükkök ügyességét, az megoldásmódot, az eredményességet, ugyanis ez hiába ad elő a kutya egy fantasztikusan akrobatikus mutatványt, hogyha annak nem korongfogása vége, akkor az pont 0 pontot ér, úgyhogy itt azért számít, hogy eredményes legyen minden esetben a fogás. Ez a kutyus is például meg tudja csinálni, hogy az álló gazdi hátáról is felugorna még 3 méter, de nem csinálja meg, mert ez már balesetveszélyes a kutya számára, tehát úgy kell behatárolni a játéknak a mozdulatait, hogy a kutyának is élvezet legyen. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, ennyi volt az övé!